Egyik lelkészünk bement, imádkozott, egy ilyen kis pici kórházi kesztyűt vittek el neki, amire kezét rátette és imádkozott, és a hozzátartozók vitték ezt be a kisbabához, ráhúzták a kezére, és hát elképesztő dolog történt, mert másnap reggel, amikor nézték a viziten az orvosok, akkor látták, hogy a kisgyerek magától lélegzik. Le is tudták venni a lélegeztetőgépről. Az volt a meglátásuk még előtte, hogy hónapokig ott bent kell tartani, hogyha tudják, stabilizálják az állapotát, és majd valamikor kiengedhetik, de tulajdonképpen pár napon belül hazatérhetett ez a kisgyerek, és miután ez már egy korábbi bizonyság, fél év, egy év elteltével is látszott, hogy teljesen makkegészségesen fejlődik a gyerek, és semmilyen problémája, panasza nem lett.